testvérünk, szerettejük igéje és lelke által vigasztalja azért a minden vigasztalásnak Istene és Atya. Hirdetem továbbá, keresztény testvéreim, mondhatni most már mindegy szinte közérdekű hirdetésképpen, hogy az elkövetkező héten szeretném köszönteni a gyerekeket, szülőket és a kedves gyülekezetet. Nagyon örülünk, hogy elkezdtek jönni, és a tábor utolsó napján is velünk vannak. A héten a gyerekek időutazáson vettek részt, visszarepültünk a bibliai időbe több ezer éve. És minden nap megtanultunk egy bibliai történetet. Talán otthon meséltek is róla, minden bizonnyal. És önökben is felmerült, de jobb volna újra nekünk is átismételni, vagy megismerni újból ezeket a történeteket. Yeah, if you want to take it. Karjában ez a világ, ékességet nyerhet. Veled, hogy jó atyám, mindig igazságos, kövess te is példáját, így lehetsz csak áldott. Bocsáss meg, hisz neked is, megbocsátodni Isten. Lesz
dicsérni.